itt a Bódi Pincetben vagyunk itt Szekszárdon, és nagyon fontos hír, elkezdtük a születet. A Pinot Noir Rosé készül most mai nap, úgyhogy nagyon nagy munkán vagyunk, és közben készülünk a borfesztiválra, itt Szekszárdon a születi napokra, ahol is sok borra várjuk az érdeklődőket. A születi napokra szintén több tétellel készülünk, fehérek közül lesz egy száraz tramini, lesz egy fehér bodlikutya küvé, és újdonságként egy gyöngyöző bort is hoztunk, hogy hozunk ki a fesztiválra, ő neve a Gyöngyi, és ez egy szép buborékos, illatos, gyümölcsös tétel, amit nagyon-nagyon-nagyon kedvelni fognak a fogyasztók. A fehérek mellett a Orsi rozét visszük ki a rozékedvelők részére, és vörösborok közül a vörös bodlikutya fog megjelenni a fesztivál standján. Az Optimus küvé, egy kék frankos válogatás dűlőszelektált étel faluhelyi dűlőből, egy Merlot válogatás gurvica dűlőből, és a Grand nevű küvénket fogjuk még ott mostatni, amely különleges tétel 5 éves élés után hozzuk a forgalomba. Egy 2017-es évjárat és nagyon-nagyon szép tétel, és kékfrankos, Cabernet Franc, Cabernet Sauvignon az alapanyag. A másik pedig egy Optimus küvének a válogatása, a Gold Optimus küvé, szintén 2017-es évjárat. Ez is kékfrankos, Cabernet Sauvignon és Merlot házasításából készült. Ha jó idő van és süt a nap és napközben van, akkor a fehér rozék jéghidegen fröccsben vagy tisztán kerülnek fogyasztásra. Amennyiben az időjárás kicsit hidegebbre fordul, vagy éjszaka vagyunk, vagy este vagyunk már, inkább vörösborok felé orientálódik a értő fogyasztóközönség. Szekszárd Béla tér lesz a fő helyszín. Itt mi a sorsolásnak köszönhetően a nagy templomnak az oldalába, a hármas tangon kaptuk a helyet. Itt mindenki megtalál minket. A többiek mellett, úgyhogy ott várjuk a hideg, és a hideg fehérekkel, rozékkal és a vörösekkel várjuk a vendégeinket.